Lehűtenéd magad a nyáron? Gyere, csináljunk egy cseresznyés mohitót. Első lépésként beletesszük a cseresznyét, ezt nem olyan régen szedtük a fáról, és úgyhogy belekerüljön az íze, kinyomom a citruspréssel, bele is kerül, ezt félretesszük, teszünk bele alkoholt, egyértelműen, jelen esetben fehér rumot, nem sajnáljuk, jó fél decit, fölvágjuk a lájmot, ezt is belenyomjuk a citruspréssel, így, és ezt is bele fogjuk helyezni a mohitóba, szuper. Következő a menta, ezt egy picit megdörzsöljük, hogy kijöjjenek a illatanyagok, meg az ízanyagok. Ó, jó, nagyon jó, szuper. Aztán cukorszirup, ezt nem mérjük, csak ízlés szerint, én nagyon édesen szeretem, szóval túl szoktam cukrozni. Következő lesz a jég. 1, 2, 3, 4, hopp, meg az se baj, ha belemegy, összekeverjük egy kanállal. Szuper, és a legvégén a szóda. Egészségetekre!